Épp hogy a március legyőzte a februárt, mikor is sétáltam egy igen közkedvelt bevásárlóközpontban, és megláttam egy hentes üzletet. Mivel a témakör erősen hozzátartozik kedvenc hobbimhoz, a gasztronómiához, célba vettem a boltot. A pultban csupa érlelt hús, fantasztikus zsírrétegekkel. Némelyik márványozottsága már-már tokiói Kobe marha vacsorám alapanyagára emlékeztetett. A húsok után elkezdtem nézni az árakat is. Lelkiismeretesen és szépen vannak elhelyezve az árjelző táblácskák, így viszonylag könnyen sikerült leolvasnom, hogy 1 kg marhahús 15.950 vagy 39.000 forint. És azt is ugyanilyen egyszerű volt leolvasni, hogy van olyan a marhahús, melynek kilója 59.900 forint, illetve 99.900 forint. Igen, 100.000 forint 1 kiló marhahús. Zenészként 25 éve járom a világot. Körbeettem néhány földrész csillagos és sapkás éttermeit, ráadásul legtöbbször a meghívóim állták a számlát, így pénzembe se került. Nem ijedek meg egy-egy vaskos éttermi fogyasztás szabad szemmel is igen jól látható végösszegétől. Ezek az árak viszont azonnali hús összehasonlító bulira sarkaltak. Gyorsan felhívtam néhány barátomat, másnapra össze is állt a csapat. A Rókusfalvi fogadó külön termében a következők ülték körül az asztalt. Vidák Zoltán, séf. Szegál Viktor, séf. Gál József, hentes és mészáros. Péter Anna és Löwenberg Balázs, malackarajblog. Illetve jó magam. A teszt előtt még vidám pillanatokat szereztem barátaimnak, mikor közöltem, hogy az ominózus üzletben a gazdasági válság hatására 2 nap alatt elfogyott a 100.000 forintos hús, így kénytelenek vagyunk beérni a 60.000 és a 16.000 forintos termékekkel. Gál Józsi az általam hozott 2 hús mellé 4 szeletet tett le az asztalra a következő szavakkal. 3 szelet arra való, hogy érzékeljük, mi a különbség az érlelt és az érleletlen húsok között. A 4. pedig azért hoztam, mert az fogja megnyerni a versenyt. Hát, na, tehát Gál Józsefet halljuk. Először a saját húsaidat mutasd be, légy szíves, hogy mik az? Középszar. De mi az? Az egy magyar ribály, ami 3 napja lett vágva. Igen. Ez egy olyan ribály, amit az arab haverjaim vágattak körülbelül 4 napja, ez még nagyon kemény lesz. Ez egy olyan magyar ribály, amit mi érleltünk csonton, az jó, nagyon régi már. És itt van egy magyar hátszín, ami viccesen jó. Vagy? Akkor itt van az a 2 hús, amit te hoztál, Gyuri. Várjál, most itt ráment egy kicsit, mert ennek az erezete érdekes azért. Nem rossz. Igen. Itt van ez a hús, ami nem tudom mennyibe került, azt se tudom, az van ráírva, hogy Ez 56.900 forint kilója. Vagyú ribály. Nem, 59.600. Kurva jó állaga van, ez már biztos. Ez szerintem egy mellényúlás, az ára mellett is mellényúlás. 15.999 forint. Nincs jelentőség, ez mellényúlásos bugi. Itt Mi? a hátja véget mondom ezt. Aha. Egyszer a hátja véget mondom ezt, meg szerintem ez tehénhús. És ez nem bikahús, ez biztos. És még csak nem is üszőhús. Ez kurva jó hús. Valami tejelő. Nem, tehát a spanyolok azok nagyon tudják, hogy a 2 éves öreg tehenek, relatíve 2 és 3 év között öreg tehenet megveszik, és viszont meg van kötözve, ami nagyon elegáns. Megveszik, és azt kurva jobb behízlalják a végére, de ez biztos, hogy tehénhús. Nem spanyolok, baszkok, tök mindegy. Ne kössünk bele, vagy ne tudjanak belekötni az emberek, ennyi a történet lényege. Ez nagyon jó hús. Erre mutatott. Erre, ez nagyon jó hús. Jó, igen. Ez a 2-s nagyon jó hús. Ez a 2-s egyszer jó hús lesz, de azt csak azért hoztam, hogy tudjuk érzékelni a különbséget ízben. Hogy megszegjük a szabályt, hogy friss húst nem eszünk. Figyelj, ez jól fog sikerülni ahhoz képest, hogy 3 napja vágták. Az biztos, hogy kemény lesz, de szerintem ízben sanszos, hogy közül a 3 közül fog kikerülni valamelyik nyertes. És az biztos. Ez a 3. Mondta Gál József. Én szerintem. Neked mi a véleményed? Gyönyörűek. Hát ez tapintásra is ezen. Igazából nincs mit nézegetni. Ezt valamiért odaírtak valamit, ez azért. Nekem ez első látásra, amelyik úgy tűnik, hogy az milyen a fagy? A fagy keményen fog maradni, kemény fog maradni, lesz, ez biztos. De szerintem ízben ez meg fogja verni azt. Nem, hát ennek egyébként gyönyörű. De viszont, hogy így vette fel a zsírt egyébként, tehát az azért érdekes, mert ez annak a jel, hogy hirtelen, nem, ez nem jó, hogyha így veszi fel a zsírt. Sokkal jobb, hogyha kicsi a zsírátszövés rajta, hiszen, hogyha egyben van benne a zsír, hirtelen szedte föl magára a zsírt, és az nem jó.
Ez, hogy hirtelen veszi föl a marha, hirtelen hízlelták be a végére, ez sosem jó. Nem rossz, nem árt, viszont ami mellette szól, hogy hiába hízott meg hirtelen, halálpuha a zsírja. Az a kérdés csak, hogy milyen íze van. Biztos, hogy jó íze van. Ezt így lehet kenni. Nagyon, nagyon. Ez gyönyörű. Tehát egy magyar hús sosem lesz ilyen a zsírjánál. Akármit csinálsz, mert ez is puha, mert szét lehet ezt masszírozni benne, de nem úgy, mint ebben. Az nagyon komoly. Nekem is ez nagyon sanszos. Hogy olyan klasszul marad benne. Hát már a serpenyők azok izzanak. Semmi nem fog történni a húsokkal, abban maradtunk. Tehát rare és kész. Aki kér rá sót, az megsózza. Teljesen. Most nyitottuk ki. Elméletileg annak azért kéne, hogy legyen jó illata. Ezt mindjárt meg is szagoljuk, hogy milyen. Ez mondjuk kötözött is, meg is van kötve. Ez felhasználóbarát. De ez is össze van kötözve, nézd meg! Ez egy ilyen kis szeretet miért kötöznek össze? Mindegyik kötözött. Ez is, meg ez is. Hát igen, lehet, hogy nem az lesz ezzel. Meg van kötözve mind a kettő. Nem baj, az viszont nagyon elegáns, tartja a formáját. Hát a vákuum nem nyomja szét. De szép, meg hozzá nagyon erősen. És akkor csak sóbors. Jó. Akkor viszont akkor csináljuk azt, hogy ezt a kettőt hagyjuk a legvégére. Már hogy ezt a kettőt. Melyik kettő? Hát A két amelyik befutónak szerintem a vélte? legvégére. Aha, értem. Jó. Én nem tudom, amikor ennek kamerátjukkal annak idején vettük a húst, 30 000 forintát drága. Ezért játszottél. Oké. Annyira jó. Keményebbek. Kemény, direkt keményet tudod. Sőt. Válság idején. Itt sül a magyar igazság. Mire való az igen? Jó, kell azt még? Ugye? Hogy ne bántsuk őket. Figyelj, Kezdjük gyerekek, el. kezdjétek el, rágjátok, és én onnantól fogva azt mondom, hogy mindenki Bárki tudni fogja, hogy szeretné, melyik azért van melyik. villa is, hogy Nem kell Nem villa, kérünk izé van, hello van. Menjünk. Jó, akkor ne kellünk, utána beszélünk róla. Ez a Abszolút. tányér hordozta a legenyhébb ízű. A vékony Úgy is ízű mondhatnánk, hogy Vékony gyenge ízű. ízű. Nem, hát ez fiatal húst. Nem, fiatal húsabb volt, biztos, hogy Félreteszed fiatalabb hús volt. A Ez egy másik, idősebb hús a volt. másik két hús íze nagyjából egyenlő volt a textúrában. A jobboldali tányér húsa nehezebben rágható volt. Igen. Visszatértünk. Visszatértünk. Ez az a kör, amitől most sokat várunk. 2 szelet magyar hús és 2 szelet spanyol hús, amit így láthatunk, hölgyeim és uraim. Ott a baszkrivája tányérban. Utána 2 szelet magyar hús, úgy látom. Meghaló. Egyik, Az annak a másik, majdnem a reális. és jön a spanyol vagyunk. És jön a kezemben olvad hús. Ez nagyon magas szelet, azért arra figyeljük. És az is kurva magas szelet. De ebből lettem én ugyanolyan. Ennek a húsnak a folytatásából. Nyersen zaváltuk nagyjából. Ez hány hetes? Hú, bazd meg, hát 6 minimum. Milyen kérge van már most, ha? Nagyon brutál ez a új gyerekek. Arra nem szabad tenni semmit. Zoli, figyeljük, elnekúrjuk a húsokat. Zoli! Ez itt a jobb szélen, ez itt a kétséges, mert ez egy vékony szelet. Nem is tudom, miért vágták ilyen vékonyra egyébként, hogyha ennyire finom. Ennyire Azért, mert omlós. 100 000 forintja, mennyi? 59 000 kilója, vagy mennyi? Igen.
De gondos a szép. Ez nagy kösz. Az jó megsült. Azt is leveheted én szerintem egyébként. Ez ilyen magánvéleményem. Vastag egy kicsit a szelet, de jó lesz. De jó lesz az. Nem lehet az, hogy nem volt olyan erős alaptalány, mint a többi alap? Ez szerintem erős volt, mert a rögtön egy törzsanyagot kapott, amitől gyönyörű szép piros színe lett, sőt, még ott még gazdagon meg is kapta a hő. A séfnek mindig igaza van. Hát akkor nincs más hátra, mint előre. Amikor nincs. Akkor is. Viktor, az életeddel játszom most. Mint a marha nyelv lenne. Igen. Szép. Ez a hús gyönyörű. Őszintén szóval nekem a legelejétől ez volt a legérdekesebb. Ez gyönyörű. Nagyon szép. Ezt kell megnézni. De nem mint egy jó zsíros marha nyelv? Amit a marha nyelv. Ez gyönyörű. És jó Istenem, és a kis zsíra hagyott bugyborékol rá. Úristen. Balázs melyik harapnál? Melyik dolgot? Ez azért ez szép. Ez valaki minden megkapott. Jó egyébként. 3, de nem egy Értem én, hogy megér, meg minden, de ha odaférsz, de azért, Hát igen. de azért ez úgy jó ám ezt vágni, nagyon. Ugye? Matéria azért az is ott a kés alatt. Jó Ja, az, ja. jó az. Nyisd szét egy picit, hát? Hát nem rossz ez. Ne, egyébként nem annyira erezett, Vágj meg mint a... hosszába is félne, hogy így ilyen szép, még úgy már majd úgy is, hogy valaki a zsírból, csak még úgy is félbe nyugodtan hosszába. Persze, mert nem fogunk belőle annyit enni Semmi, úgysem. ez nem olyan, mint a kanon, nem bírja el a sokkal gyengébb. Micsoda? A fényképezőgép, nem Ja. elromlott a fényképező, és ez nem olyan jó, mint ami elromlott. Könnyes az a legjobb. Ja. Az Atya Úristen, amin a remektünk, hogy... Ez az Atya Úristen. Ezt tudod vágni Várjál, egyáltalán? akkor ez végig. Ráhetesik a késő. Ja, így remeg. Nem az, hanem hogy szétoblik előtte, mielőtt elvágnál. Ne. Igen. Pomló. Na hát kérlek szépen itt van. Viktorunk összevágta nekünk. Nem olyan Emlékszel legelején, amit mutattál a vákumzacsiban? Na, azt nem lehet megrágni. Ennek jó, ezt elkapod, ennek A olyan zsírját, jó a zsírja dolog. szar. Ennek nagyon rossz a zsírja, az összes többinek nagyon jó volt. Viszont ízben még mindig azt mondom, hogy ennek van a legmarhásabb íze. Szerintem. És ami nagyon érdekes, még mindig jön egy picit a savanyú íze a végén. Igen, nekem pont ez a bajom. De az is savanyú volt. Igen. Hát egy hús nem volt savanyú. Zavaró annyira, nem? Meg amit, Nem. meg amit előtted, Meg a azok nagyon sem frissen. voltak savanyúak, ugye? Egyik sem volt Az savanyú. egyik sem volt savanyú. Érdekes, hogy ezek a fóliázottak. De- Nem, itt tényleg, hogy zsákon belül ott van a tejsavasság a húsnak, és az megöli egy picit az utóérzét, ennyi. De semmi komoly. Viszont Tehát szerintem nem rossz ettől. árértékarányban, ha arra gondolunk, hogy ennek a zsírja az kuka, Az nagyon rossz. és ennek nagyon rossz a zsírja, ennek borzasztó rossz a zsírja, és rengeteg. És én mondjuk például a steakben Nem borzasztóan tudom, de egy szeretem a 10 jó és 20 zsírja. között valahol. Szerintem ez tehát ahhoz képest, hogy az ott most a kiskutyái kb. Ez egy elég rossz húzás. Azért ezt most megsóztam kis tengerűsóval. De- De Nekem Mitől nagyon nem lehet keserű megenni? volt a zsír, keserű. Az más, hát most többinél hol van. igen. Ez nagyon jó hús. Meg a zsírját ki kellett kötni. Ennek olyan jó érett zsírja van, hogy beszarsz. Ez nagyon jó hús, gyerekek. Akár kell, akár mond. Ez a... Kóstold meg a hátszín, Zoli. Ez egy nagyon kraftos hús. Nincs dögíze, de nagyon kraftos hús. Amikor nem is marhahús, nem tök furcsa. A sertés nem lehet kicsit. Utólag, ahol jobbak, jön ott egy nagyon nézzük. pici marhahús íz, és ezt így Na kérem szépen. Ez az, Ez- hogy Úristen, Ez az Atya Úristen hús, ami most itt van a kezemben. De milyen jó. tudafnom. De ez nagyon jó. íze jobb, sokkal jobb, mint ez. A hús ízében, a hús jobb ízű. Figyelj, ezután kóstold meg megint ezt. Tehát az az a magas, Nagyon, nagyon eltér egymástól, de nekem ez van olyan, mint ez. Csak teljesen más. tehát nem lehet Ez egy ugyanolyan. kicsit édes.
Nem édes, a savanyú a vége. Van egy Az kis nem jó édes, gyerek. édeskés izé. Egyébként a Kobe-knak csomószor érezni ezt a... Ez édeskés Nem abszolút. Nekem meg tudod mi van? Hogy ez jó, kurva jó, ez ennek sokkal érdekesebb. a Azért, mert ez karaktere. izgalmasabb. Igen, Kicsit izgalmasabb. igen. Ez De van karakter. Ja, Nem utás. az egy de. botrány az a hús szerintem. Nem, ez egy Szar. kurva jó. Nem, kurva jó, nem, nagyon jó. Az egy ilyen felháborító hús. Tehát, hogy ez egy ilyen megosztó szerintem. Nem Zoli, tudom képzelni valakinek, az kifordul a nincs benne ez a szájából. fémes Álljunk meg egy marha pillanatra. hús, íz, olyan- Ezt még egyszer szeretném látni, ezt a mozdulatot. Ide vezet. Ide vezet. Megint dokolnál? Először nem volt bizodalmam benne az első látásra. Mint ahogy ott nézegettük, egy picit ilyen füstölt marha nyelvre hasonlított, de aztán mégsem. De szerintem Ezért jobban sokkal hangzik. fenköltett. Az, meg azt is Ennek pedig az, egy olyan krémes Ez íze beveri vígandalolva az egy amerikai. érlelt szalonnához. szerintem is ennél jobb. Neked az ízlik legjobban, oké, mert nincsen benne dögíze van. semmilyen savas. De a végén savanyú, bocsánat. Nincsen benne savas íz, amely akár az aktót, amit a fiúk mondanak, hogy a teljesavassághoz hasonlít. Kibaszott érdekes. Én is azt venném. Az vagy a szárítottságától, vagy valamitől, de egyszerűen. Lehet az, hogy a benne lévő zsír és a hús már annyira összeérett. Nem, én szerintem a zsír annyira eluralkodik a húson, és ezért nem érzed a hús ízét. De ezt mondom, hogy a zsír és a hús annyira Ez az összeérett, hogy már nem válik külön. Én nagyon sok érlelt húst fogdostam, ettem életem során, már. Ez nem olyan ízű hús, amiket az általában az ember meg szokott tenni, mint marhús. Ebbe beleharapsz, nincsen igazándiból marhahús íze, hiszen a zsír eluralkodik már a húson is. És Én azt, lehet, hogy ez a baj. Nekem meg ez magyarázni tetszik. kell, tudod, hogy mit szeretsz benne. Nekem ez Abban tetszik. nem. Abban nem. Tehát ott a hús, abszolút a hús íze egyértelműen sokkal jobban jön, mint ebben. Én nekem, ahogy én a húst szeretem, az egy komplex élmény. Én nem a húst keresem, hanem a húst és a zsírját. És nekem ebben a magyar húsban, ami olyan gyönyörűen át volt márványozva, nekem a steak ez. Ennek nem volt Igen, azt mondom, egyáltalán. Nekem az nem steak. Nekem az egy sütőbe tök más tenni, akkor nem élmény ezt választanám. Nem. Ez tök jó, ez érdekes a végén. Ez egy másik kirakni. élmény, ez Ezt nem az. egyébként így hajszálvékra. Hajszálvékra, és szendvicsbe bele, vagy magába, vagy akármi. Hát tényleg, Hát kényes rákötjük valami. egy kis tengeri sor. Akármit, tök mindegy magában meg. kategória Tudod, is, nagyon jó chips, csípőssel egyébként chips. még. Igen. Semmi, olyan, mint a chipset. Fogod, azt le van tényleg Szerintem ez vékony, azt kategórián szeretem. kívül van. Én, hogyha Persze, steaket ezt nem szeretnék lehet enni, akkor összehasonlítani. nem erre az ízre gondolok. Igen, de most Nekem ez egy érlelt sonka élmény De volt, ami amikor nagyon egy hajszálvékony, egy picit ez nem elmondta dobott meg ki ezt, magából, és akkor gyerekek, mennyi a nem hajnak Mennyi körül? a te húsodnak az ára? Arról nem beszélt. 3500 forint. Kilója. Az egyiknek, a másiknak 5900 Tehát akkor mondjuk forint. ennek szelete Csak nem az volt belőle, azt mondta, 300 hogy forint. Ez nem az, ez más, ez hátszín, ez egy 4000 Várjál, forintos tehát akkor most kategória. ez 300 forint volt kb. Mennyi volt? Nem mértem meg a- 3000, mit tudom, mondjuk 1000 forint. 20 ez a dekával, szelet. mit tudom én, maximum 1000 forint. Na 1000, ez meg akkor 14 000. Csak hogy már hogy ahhoz képest 10-be. Tehát, hogy jobb volt, de ez olyan, mint a 100 eurós bor, meg a 2000 eurós bor között már hiába szorzott. Az fel. nekem már ilyen szarvasgomba vargánya. Nem, az Kicsit egy én más így érzem, történet. hogy Az én teljesen kedvencemet más. ki- Teljesen más. Nagyon Nem, azt intenzív. magyarázni Más kell, kategória. azt nem lehet így kirakni az emberek elé minden... Érteni kell hozzá kell. Nem, most Szerintem ez az az előző íz, tányér. amit De értenék. most az előző tányér meg között. Nem, én most a Erről többi beszélünk. többi Jó, hogy Erről erről beszélek. kettőről Most beszélünk. az Nem, előzőek- hogy ahhoz az a magyar előzőek húsokhoz meg- az 1000 forint per Ez szelethez szerintem képest. ez az a teljesen más. Ja, jó, mert én arról beszélek még. Nem, hogy ahhoz képest a 13 vagy 14 000 Aha. forint az szeletár. Hol van vajon? Hogy ugye ugyanarról. Annyival, amennyivel többbe kerül, szerintem ez nem ér annyival többet. De hát nem jut annyival többet, ez az én véleményem. Én efelé ne vigyük el. Nem akarom Tehát ezt- én ugye odáig akarom lecsupaszítani, hogy Jobb vagy nem? jobb volt-e. Szóval félsz. Nem, ugyanis ha Most jobb, hátrász meg, nézd. Nem, ki ha jön, jobb- megyek, Nem, nem, megvettem. értem, mert Jó beszélek a bértorványról. Az, hogy neked nem 10-szer annyit ér, az a te dolgod. Így van. Az a más kérdés, hogy jobb-e? Persze. hogy De jobb-e. ha jobb, akkor az, hogy most 10-szer vagy Igen, de ha 5-szer, nekünk az nem ér már annyit, egy akkor ki a viszontos fenének, mondd meg. Igen, szóval a fogyasztónak effektíven nem ér annyit, most ne kereskedő fejjel legyek itt, semmi közöm hozzá, nem azért jöttünk. Bocsánat, ez nem így van. Ugyanis, ha meg lehet fogalmazni, hogy ki énekel a legjobban, akkor az a valaki, ha megfogalmazódik, hogy ő énekel a legjobban, 100-szor annyit elkérhet, mint a második. Lehet, hogy egy hanggal tud magasabban énekelni, Nézd. de ha a piac megfizeti 100-szor annyiért, akkor meg van fizetve. Gyuri, én ezt ennyire nem venném meg. Nem az a kérdés, Hanem az volt a kérdés, Jobb-e? hogy Jobb-e? tud-e jobbat nyújtani 59 000 forintért egy kiló Szerintem hús? nem. Tud-e jobbat nyújtani? Számomra nem. Ha nem tudod, hogy ez mennyi, meg nem tudod, hogy az mennyi, akkor ez jobb, vagy az jobb. Biztos, hogy ez jobb. Nem ez a kérdés, ez a legjobb. A legdrágább volt a legjobb. Maradjunk ennyiben, mint konklúzió. Az Oké. így rendben van?
Igen, tehát ez azt jelenti, hogy akinek van rá pénze, hogy megvegye a Vegye meg. legjobb húst, Az vegye meg. és szán rá 60 000 forintot, az, hogyha elmegy a Konrádihoz, Jó húst fog kapni. 60 000 forintért jó nem is húst kérdés. fog. Jó, ez nem kérdés, tehát ez a hús jó. Abszolút így. Tehát az 2 hét múlva, ott már nem mondanám meg. Tehát ha azt így baktesztbe, nem vagyok benne biztos, hogy már ez feltétlen győzne. De lehet, hogy annak is jönne azt már mondom, viszont hogy meg amire a azt mondod, savanyú íze ugyanúgy, ahogy ezeknek. Amire azt mondod, Mert azok ugyanúgy amire azt zsákban mondod, hogy vannak. Baba, meg hogy izé. Jó, azért meg, lelve hogy- azért Illetve sokkal nem volt lenne. Na, zsákban. az a cucc, amit 2 hétre elteszel, az Szóval lehet, hogy Veri. ezt megverni. Az lehet, hogy Az itt veri. mindent várna. Igen. Hát az a baj, hogy ez a mi lenne, ha Hát gyerekek, nincs semmi lenne, hát csinálunk még egyet. egy hónapja dugdosod a hűtőben? Húha. Hú, milyen ré... Zoli, Én még... Ez Add a- ide! Halló, ez brutál. Na, Ez vajszint, a nem milyen? merem megenni típusú, mert ma Mi ez? lesz. nem már meg. Én nem mered megenni. Zoli, ez nekem sok. Várjatok, Nem vagyunk ennyire kemények. Dehogy nem. Zoli, ez nekem sok. Gyuri, neked is sok lesz. Kemények vagyunk, de nem így. Most fordíts magad felé a videó. Ez dög íz. Ez nagyon jó íz, de ez nekünk Ez már az sok. édesség, ezzel nem stimmel. Ijesztő, mi? Aha. Jó, de ez megszám. ezt egy héttel korábban enném meg. Nem, nincsenek a húsnak olyan szinten baja. Nem, nincs baja. Csak egyszerűen... Nekünk ez már sok. Én ezt egyszer... Én De ezt... amikor hoztad azt, vagy adtad azt az olasz húst, amikor Igen. nem mentem hozzá, az alapelőt bevittem, meg azok talált a hűtőben. Ez nem rossz ez a hús, de valószínűleg ez már nagyon dögnek kell lenni, hogy ezt valaki megegye. Ez Ez nem Igen. rossz ez a hús. Ez jó ez a hús? nem, De- öreg, tehát Nem túlérett, öreg. túlérett, úgy mondom. Nem. Nekem... Mi- Igen. nekünk Nekem benne van túlélem. az a ijesztő édesség. Te azt ezt direkt csináltad? Tehát ez neked bejön? Na, ennyi. Ízlések és pofonok. Vendégek ezt szeretik itt? Igazuk van. Ez már művészi. Igen. Tehát ezt Ez vagy már értékeli művészi. valaki, vagy nem. Igen. Nekünk ez sok volt. Még idáig, Még nekem is sok volt pedig. még a te húsod, amit most itt tettem, erre mondom azt, hogy ezt tenném minden vasárnap, arra jegyet kell venni arra a húsra, amit te hoztál. Ez így van. És azt a ruhát kell felvenni hozzá. És rá kell készülni, és akkor visongsz. És aztán megtapsolod.